Na gyerünk, gyerekek, kezdjük már el a francba, és szedjük össze magunkat. Tehát, Comedy Central, 3-as kép, 1-es csapó, tessék! Azt a rohadt élet. Mondtam, hogy vigyázz a fejedre. Te idióta! Fájt? Hogy ne fájt volna. Tessék. Na, üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, Brandon, a móka... Kicsit hangosabban, jó? Üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, a Brandon, kicsit halkabban, jó? Üdvözlöm a Te most szopatsz? Aha. Ne csináld, jó? Jó. Üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, Brandon, légy szíves a kamerában néz. Hát abban nézek. De ne azzal a szemeddel, a másikkal. Jó. Brandon, Üdvözlöm. te nem vagy banja? Egy barna banja medve. Azt a rohadt, te szerint! Mit gondolsz? Megint írok én